Somogy vármegyei Kaposi Morogtató Kórház prevenciós és egészségfejlesztési irodája a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ felkérésére csatlakozott a szlovén egészségfejlesztési központok jó gyakorlatához. Szörényiné Ványi Gabriella vagyok, a prevenciós és egészségfejlesztési iroda vezetője. Évente közel 11 000 páciens fordul meg nálunk. Itt az egészségfejlesztési irodában 9 diplomás szakember dolgozik a lakosság egészségvédelme érdekében. Vannak köztünk gyógytornászok, védőnök, egészségügyi szervezők és egészségfejlesztők is. Tanulmányi úton vehettünk részt Szlovéniában, ahol a szlovén egészségfejlesztési központokat ismertük meg. Azt tapasztaltuk, hogy sok hasonló programot valósítunk meg, azonban a működésben lényeges különbségek vannak. A szlovén egészségfejlesztési központok az egészségügyi ellátórendszerbe integrálva annak részeként az alapellátással szoros együttműködésben tevékenykednek, amely elősegíti a programok hatékonyságát. Ezért a jó gyakorlat átvétele során mi is arra fókuszáltunk, hogy szorosabbá tegyük a házi orvosok és az egészségfejlesztési iroda közötti együttműködést. A másik jó gyakorlat, amelyet a szlovén szakemberektől átvettünk, az az egyes programok megvalósítása. 2 programot választottunk ki, az egyik a gyalogló program, a másik pedig a 60 felettiek részére szervezett tornaprogram. Páhi Schmidt Edina vagyok, gyógytornász. A program 8 hetes, állapotfelméréssel indul a terhelhetőség megállítása céljából. Az állapotfelmérés alatt testösszetételt, felállási tesztet, illetve 6 perces sétateszttel mérjük fel az állapotát a betegnek. A program végén ugyancsak követjük a páciens állapotát. A program elején lehetőség van eláldáson való részvételre, ami 60 felettiek táplálkozásáról, illetve a mozgáskedvező hatásain túl Nordic Walking tanítás elemeit tartalmazza. Fülöpné Kisnóra vagyok, gyógytornász, 11 éve dolgozom az egészségfejlesztési irodánál. Jelenleg a 60 év felettieknek szóló mozgásprogramot vezetem. A tornák különböző terhelhetőségnek megfelelően vannak beosztva. Az életkor az átlagosan 65-70 év között van, vegyesen férfiak és nők. A csoportok betegség szempontjából heterogén csoportok, tehát vegyesen találhatók mozgásszervi panaszok, illetve krónikus begyógyászati panaszok. Ezeknek megfelelően vannak elosztva a csoportok, illetve egyéni terhelhetőségnek megfelelően vannak a gyakorlatok is szervezve, hogy mindenkinek a lehető legmegfelelőbb mozgást tudjuk biztosítani. Antalné Keresztes Mária vagyok, 70 éves vagyok, nyugdíjas vagyok, van 3 gyönyörű unokám, és azért járok ide ősidők óta, már a kezdetek óta a prevenciós irodának a gerinctornáira, mert a fizikai és mentális egészségemet akarom erősíteni. Azért, mert van 3 gyönyörű unokám, és nagyon fontos, hogy olyan fizikai állapotban legyek, hogy tudjak velük, és tudjak nekik sütni, főzni. Marczali Ferenc vagyok, 72 éves, nyugdíjas, pedagógus voltam, irodalmat, történelmet tanítottam, és a feleségem unszolására jöttem mozogni. Hát jó 15 éve van nekem gerinc problémám, rosszabbodott az állapotom, de olyan nehéz otthon egyedül motivációt találni arra, hogy mozogjon az ember. Az 5. alkalom után éreztem, hogy ez jó. Rámpai Évának hívnak, 72 éves vagyok, Kaposváron lakom, valamikor testnevelést tanítottam jó pár éven keresztül a Kodály iskolába. Nekem a házi orvosom ajánlotta ezt a receptet, nagyon sokat segít, nagyon jó gyakorlatok vannak, másoknak is ajánlom. Szeretnénk a jó gyakorlatot további betegcsoportokra is kiterjeszteni, és tovább erősíteni az együttműködést az alapellátással és a közösségi szolgáltatókkal.